Sziasztok! Rikári vlog. Lehet, hogy kicsit clickbaitnek tűnik a dolog, mert hogy változások lesznek a csatorna életében, meg egy korszak lezárult, egy új elkezdődik, de úgy gondolom, hogy tényleg nagy változások vannak az életemben itt a napokban, és ezért muszáj nektek erről beszámolnom, hiszen nagy mértékben érinti ez a csatorna életét is. Hát én nagyon remélem, hogy pozitívan fogja érinteni a csatorna életét is. Hát bizonyára sokan tudjátok, hiszen aki követ Facebookon, illetve már live-ban is emlegettem, hogy eltört bennem a kombínó. Ez szimbolizálja ez a törött műanyag kombínó, ami hát az én munkaállomásom mellett volt elhelyezve azóta, amióta 4-6 integrátora voltam, és ugye én csináltam, nagyrészt én csináltam a 4-6-nak a különböző dolgait. Hát a kombinó nem nálam tört el, de szimbolikusan ugye az elmúlt időszakban eltört bennem a kombinó, és, és hát ez azt okozta, hogy a BKK-nál ugye a felmondás útjára léptem, letelt a felmondási időm, letelt az utolsó munkanapom, elbúcsúztunk egymástól, békében váltunk el, azért olyan nagyon komoly konfliktusok nem voltak, nem árulok zsákba macskát azzal, hogyha elmondom, hogy a munkakörülményekkel nem voltam megelégedve, a munka-magánélet egyensúllyal, ezt nyíltan vállalom, és ezt a főnökeimnek is elmondtam, és egyébként pedig egy nagyon kiváló szakmai csapatot hagytam ott, tehát én mai napig tartom, hogy szakmailag, tehát ilyen, hogy is mondjam, szellemi tőke, vagy ha ez egy nagyon csúnya szóval, ugye, ahogy a HR-esek mondják, ugye a HR szakma mondja, hogy humán erőforrás, tehát nagyon komoly szellemi tőke, nagyon komoly szaktudás gyűlöm lett ott fel a cégben, hát bizonyos szervezési meg egyéb problémák miatt ezek nem mindig könnyen érvényesülnek, de tényleg nagyon, nagyon sajnáltam azt a részét, hogy közösség is nagyon jó volt a mi szakterületünkön, és hát így a cégen belül nagyon komoly én azt mondom, hogy büszke vagyok rá, hogy ott dolgoztam, és ennek részese lehettem, elég komoly eredményeket elértem, de hát eljött az az idő, amikor nem lehetett tovább vállalni a nehézségeket, a negatív oldalát, és így megszabadultam onnan. Na, ez röviden a történésnek a háttere, és akkor beszéljünk arról, hogy mi van a csatornával. Lesz mi van a Pungámban, egy kis unboxing is, kaptam ajándékokat, ugye búcsúzóul volt egy kis búcsúztató, úgyhogy elbeszélgettünk a kollégákkal, de beszéljünk inkább a csatornáról. Csak kortyolok egy kis borszéki vizet, illetve borszéki vizes üvegből csapvizet, hogyha a Kisvodka című új műsoromat szeretném idézni, akkor tippeljétek meg, hogy víz van-e benne, vagy házi pálinka, vagy vodka, vagy nem tudom, hogy mi lehet még, ami ilyen színű. Tonik, de az habzik, vagy bugybarékol, úgyhogy az nem. Na szóval, beszéljünk arról, ami ezzel kapcsolatban a csatornát érinti, mert ez fontos, és akkor kezdjük a kellemetlenebb részével, mert erről is kell beszélni. Ha leiratkoztok, miatta leiratkoztok, mondhatjátok, hogy még egy valaki, aki beállt a YouTube koldusai közé, mert igenis fontos dolog a donation, én nem fogok senkire nyomást helyezni, tehát továbbra is lehet relatíve ingyen nézni a videókat, hát egyébként semmi nincs ingyen, Krisztus koporsója hát sem, ugye, mint ismerjük a mondást, tehát azért az ingyen videózás az a videósnak nagyon nagy erőfeszítésébe kerül, ugye nem csak költségekkel jár, hanem nagyon sok idővel jár, tehát egy bizonyos mennyiségnél többet szeretne az ember, vagy egy bizonyos színvonalnál magasabban szeretné az ember, akkor abba bizony nagyon sok munkát kell fektetni, és hát erre azért az embernek mérsékelten van szabad ideje. Na most nekem az elkövetkezendő rövid időben lesz, ezt remélem, hogy érezni is fogjátok, de térjünk vissza a kellemetlen részére.
ugyanis a szabadidő sincs ingyen, semmi sincs ingyen. Én nem fogok fizetőssé tenni dolgokat, eddig is volt csatornatagság, én nagyon köszönöm a csatornatagoknak, akik megtiszteltek azzal, hogy támogatták ezzel a csatornát. A pluszban nem fog semmilyen tartalmat fizetőssé tenni, tehát ugyanúgy fog működni a dolog, mint eddig. A legfőbb előny a csatornatagoknak az lesz, hogy ugye előbb látják a videókat, illetve a magasabb szintű csatornatagoknál ugye a mecénás szintnél van az, hogy olyan videókat kiteszek, spottokat, amiket pillanatnyilag nem teszek közzé, de későbbiekben, nagyobb időtávban tervezek ilyen spottingokat, meg ilyeneket. Úgyhogy ezek megmaradnak, ebben nem lesz változás, ugyanúgy meg lehet nézni a videókat. Azért mondom, hogy relatíve ingyen, mert a támogatásnak az első formája az, hogy kikapcsolod az adblockert. Tehát ha aki adblockerrel nézi, most nem akarok senkit megsérteni, de nyugodtan leiratkozhat a csatornáról, mert tulajdonképpen nekem az, hogy valaki adblockerrel megnézze a videóimat, gyakorlatilag tök ingyen, az nekem nem érdekem. Igen, lehet, hogy azt mondjátok, hogy anyagias vagyok, de én ebben mondom, nagyon sokat teszek vele, azért valamit, legalább azt a kis reklámbevételt, meg ezért valami kis apró pénzt az ember szeretne belőle visszakapni. Nem vállalkozásként csinálom, lehet, hogy úgy fogom, nem azért, hanem az adózás miatt. Nem vállalkozásként csinálom, nem ez a cél, de az a cél, hogy minél többet tudjak csinálni, minél jobb minőségben, és minél többet tudjak vele foglalkozni. Ha még az a kis apró pénz, az a pár cent is elesik, ami ugye a reklámbevételből van, akkor tényleg nem éri meg csinálni, akkor tényleg szerelemprojekteket csinálok, és soha senki nem fogja látni, esetleg a szűk környezetemnek megmutatom. Na, úgyhogy létszi, ne adblockerrel nézzétek a videóimat, mert én azt a legnagyobb tiszteletlenségnek tartom, úgyhogy azt vegyétek tudomásul, hogy a szellemi termékek sincsenek ingyen, a filmek, a szoftverek, meg az egyéb dolgok, és nyilván a mi tevékenységünk sincs ingyen, az időnk is drága, ha én fel akarok szabadítani időt, azért nekem valamibe kerül, tehát ugye nyilván, ha most nem akarom azt mondani, ha nem keresem meg a munkahelyen azt a pénzt, akkor ezért elmehetek olyan állásba, ahol szarrá dolgozom magam, és sokat hazaviszek, de akkor biztos, hogy egy darab videó sem fog készülni. Ez egy ilyen dolog. Most hát szerencsésen, szerencsétlenül alakult nekem ez a felmondás, ugye most komolyabb életmódváltásban leszek, és ez azt eredményezi, hogy néhány hónapig egyrészt a tartalékaimból, másrészt a munkanélküliből néhány hónapig el leszek, nyilván közben keresem az új lehetőséget, de ez alatt az idő alatt több időt fogok fordítani a videózásra. Nyilván ez hosszú távon nem fenntartható, tehát azért is múlik a donationon a dolog, mert ha egy bizonyos szintet elér az a bevétel, akkor tudom, hogy mennyit kell még hozzá keresni. Nem akarok a videózásból élni, de nyilván arra a lábra is számítani kell. Lehet, hogy ezt megértitek, lehet, hogy nem, tehát nekem most a fő tevékenység a videózás lesz. Ettől még nem fogok belőle megélni, hanem olyan munkát fogok keresni, amit tudok a videózás mellett csinálni. Nagyon fontos, hogy a videózás lesz az első, a munka a második, viszont olyan munkát kell vállalni, amit a videózás mellett, amiből megélek. Tehát nyilván a bevételi láb az a munka lesz, a másik munka, a videózás meg a hobbi láb, és abból ugye a zseppénz. Na, így fog fölépülni az életem a későbbiekben, de mondom, az elkövetkezendő 1-2 hónapban a kis tartalékaim meg a munkanélküli az lehetővé teszi, hogy ne holnap után kelljen a legszarabb melót elvállalnom, hanem valami normálisabbat, meg a hobbimmal összeegyeztethető dolgot lehessen csinálni.
Még annyit a donationről, hogy nagyon köszönöm, aki eddig támogatott, ezentúl is hasonló lehetőségek lesznek. Ez, hogy mondjam, senkitől nem várom el, tehát nyilván aki érzi azt, hogy neki ér annyit és megengedheti magának, hogy akár a PayPal-on, akár a repontos csipogtatásokkal a csatornát támogassa, azt én nagyon megköszönöm. Lesznek újabb formák, a Patreon-t be akarom állítani, van valami Donelby vagy micsoda, amin szoktak ilyesmit gyűjteni, meg valaki még Revolutot is kitesz. Nekem mondjuk Revolutom nincs, de majd nem tudom, hogy ilyesmire érdemes-e azt egyáltalán használni, lehet, hogy majd azt is beállítom. Szóval mindenféle csatornán lehetőség lesz a csatorna támogatására, és természetesen önkéntes. Nem szeretem ezt a kifejezést, hogy nem kötelező, mert hát hogy lenne kötelező, tehát hogy nekem is videót csinálni nem kötelező, a nézőnek meg nem kötelező támogatni. Ez egy, mondhatni, működési modellnek, vagy aki üzletként csinálja, üzleti modell, hogy mikroadományokból működik egy csomó minden. Tehát itt komoly hírportálokat gyakorlatilag, akik hirdetés nélkül működnek, mert mondjuk nem kapnak hirdetést a neres közegben, őket is az olvasók tartják el, például a Magyar Hangot a Printnek az olvasói, az a néhány kis rendezvény, meg a támogatók tartják el, tehát ez reklám ugye minimális van benne, de egy csomóan ugye akár a Telex, akár a 444, de 2 éve még a Fidesz is gyűjtött a választási kampányra, zárójel bezárva, holott ők azért nincsenek annyira pénzszűkébe jelen pillanatban. Na, viccet félretéve, minden lehetőség adott lesz, igenis el fog hangozni a videók alatt, nem akarok ezzel tolakodó lenni, most se akarom ezt túlragozni, de pontosan azért fog elhangozni a videók alatt, mert nyilván az ember nem gondol rá, az ember bekapcsolja, szórakozni akar, meg akar nézni egy jó videót, és nem gondol rá, természetesen ezt erre a nézőt emlékeztetni kell, ez hozzá tartozik, de mondom, nem lesz tolakodó, pár mondat elhangzik egy-egy videóban, lehet, hogy nem is mindegyikben, mert általában elfelejtem, és ennyi a történet. Ez egy fontos lába lesz annak, hogy több idő maradjon a videózásra. Ha megint egy heti 40 órás munkát vállalok, akkor ez az ingadozó, hol van videó, hol nem, akkor ezt lehet csinálni. Én nagyon sok mindenben gondolkozom, majd erről később lehet, hogy mesélek. Szeretnék valami kötetlenebb dolgot, ahol úgy dolgozok, hogy a saját döntéseim alapján kvázi saját úgymond üzleti döntéseim alapján dolgozok, vagy nem dolgozok éppen, vagy vállalok el egy munkát, vagy ezzel, tehát gyakorlatilag vállalkozóként. Ez nagyon piciben például egyébként benne is van a fejemben ez a volt futárkodás, ahol az ember a jól felfogott érdeke szerint akkor megy dolgozni, amikor megéri. Úgyhogy ez az egyik lehetséges út, de sok minden van a fejemben, úgyhogy most ezt nem részletezem, inkább majd akkor lesz érdekes, hogyha elkezdem csinálni, akkor majd live-ban elmesélem röviden, de amúgy sem az érdekel titeket, hogy nekem mi a másik munkám, a fő munkám, vagy a fő pénzkeresetem, titeket az érdekel, hogy milyen és mennyi videó lesz. És akkor beszéljünk is erről. Ugye ez az elkövetkezendő időszak, én remélem, hogy 3 hónap körüli lesz, de majd meglátjuk, mert hogyha most valahol kapok egy olyan állásajánlatot, amit megéri elvállalni, akkor nyilván nem fogok nemet mondani, de ebben mondom nem csak a milliós fizetés, ami egyébként annyi nekem nem kell, de mondjuk bruttóba egyébként simán ellennék a milliós fizetéssel. Most bruttó 1 millió az 660-670 kb. Azt simán el lehet költeni még egyedül is, főleg, hogyha az ember utazgat, mint én. Csak hát félő, hogy amit már ennyire megfizetnek, ott már félő, hogy olyan szellemi és időbeli ráfordítást kérnek, hogy
hogy nem biztos, hogy marad mellette videózni, úgyhogy nagyon nehéz lesz meghozni azt a döntést, hogy milyen munkát vállaljak el, ezért is adok magamnak rá időt. Na, jó kis fal melléki borszéki üvegből. Na, úgyhogy ez alatt az idő alatt én szeretném egy kicsit utolérni magam videókban, egy kicsit előre is dolgozni, hogy legyen. Hát most még csak 2 napja vagyok munkanélküli, úgyhogy, és nagyon sok itthoni munka maradt fenn, látjátok itt a rumlit, meg ilyeneket. Úgyhogy még ebben nagy előrelépést nem sikerült csinálnom, de az új sorozatot elkezdtem. Most azt nem tudom, hogy milyen lesz a fogadtatása. Az első 2 nap után úgy látom, hogy földbe állt tőle a csatorna, tehát majd meglátjuk, hogy ha bukás, akkor be fogom fejezni. Ha jól fog menni, akkor sem biztos, hogy ezen a csatornán, tehát lehet, hogy külön csatornára kiteszem. Egyelőre külön lejátszási listában van, meglátjuk. Ez egy ötlet volt, mondjuk például a ma reggelinek elég gyenge lett az indexképe, meg ilyenek, úgyhogy azon majd többet kell dolgozni. Úgyhogy ez a kis vodka sorozat, ez hétköznap, hétfőtől péntekig tervezem csinálni. A közélet legjava, vagy inkább legalja, a bugyrai, és természetesen nem csak Orbánozás lesz, hanem gyurcsányozás is, hogy értsétek, nem a kiegyensúlyozottságra fogok törekedni benne, hanem tényleg mindig amit én fellelek legordináribb közelmúltbeli történéseknek az ilyen kibeszélése lesz. Tehát ugye nem elemző műsor, nem hírműsor, ez egy ilyen véleményműsor, mondjuk így. És hát természetesen nem kell messzire menni az ellenzék táján se, hogy legyenek ilyen ügyek, úgyhogy az élet fogja írni a kiegyensúlyozottságot. Hát most nézelődtem, találtam ellenzéki ügyeket is, csak annyira súlytalanok voltak, hogy nem volt érdemes csinálni. Tehát ha több Orbánozás lesz benne, az csak azért, mert olyan az ellenzék állapota, még egy jó gyurcsányozásra való hírt sem tudnak gyártani. De az biztos lesz olyan is, amikor a Gyurcsány Orbánozik, vagy az Orbán gyurcsányozik, és akkor lehet majd szidni mind a kettőt. Az lesz a legjobb, azt fogom a legjobban élvezni. De majd meglátjuk, hogy mit hoz az élet, ugye soha nem tudhatjuk. Most ugye uborka szezon van, tehát rossz időben is kezdtem el ezt a sorozatot, de hát úgy gondoltam, hogy az első napjától a munkanélküliségnek ezt elkezdem. Hát meglátjuk, hogy mi fut ki belőle. Ha azt látom, hogy nektek nem tetszik, vagy valami, akkor be fogom fejezni. A másik, amit be fogok fejezni a mai formájában, az a programajánló lesz, de ne aggódjatok, nem maradtok programajánló nélkül. A Rikári portál már elkészült, csak fel kell tölteni tartalommal, ezt majd a jövő héten kezdem meg, és akkor 1-2 héten belül, mert most a hétvégére most elég sok programom van, tehát a jövő héten el tudom kezdeni a feltöltését, és akkor 1-2 héten belül ott már lesz érdemi tartalom. Hát most a próba verzióban most is van, de csak videók vannak illesztve, beágyazva, hát azért nem érdemes honlapot fenntartani, hogy amúgy YouTube-on is ott lévő videók ott is meglegyenek, de lehet, hogy vagy a jobb videókat, vagy valamiket, azt még nem tudom, beágyazgatom, a legújabbat, azt a Rikári portáról is el lehet majd érni, de hát mivel YouTube-ról van beágyazva, ugyanúgy a YouTube-on nézitek, ha onnan nézitek, tehát ez tekintetben nem oszt, nem szoroz, viszont például a programajánló az egy olyan dolog, ami láthatóan videóban nem működik jól, tehát nagyon kevesen nézitek meg, relatíve kevesen más videókhoz képest. Nem is jó ez a forma neki, mert végig kell nézni a 10-15-20, néha 25 perces videót, ahhoz, hogy eljussatok ezzel. Ha meg ott van egy listában, időrendben, akkor, vagy esetleg, hogyha majd tudok úgy szerkeszteni a honlapon, hogy ne csak időrendben legyen, hanem ilyen kategóriákban is lehessen keresni, akkor majd
akkor majd akkor sokkal egyszerűbb lesz, tehát sokkal egyszerűbb, ha ott vannak a programok időrendben, akkor nem csak egy hét programja fér alá, hanem ott vannak sorba, ha találok egy újat, vagy ha ti küldtök be újat, akkor azt be tudom a megfelelő helyre illeszteni, szóval valahogy így tervezem ezt a dolgot, és ez lesz az első és legfontosabb szolgáltatása a Rikári portálnak, amint ezen érdemi mennyiségű tartalom lesz, akkor ezt meg fogom hirdetni, és valószínű néha-néha készül majd egy programajánló videó, de inkább csak felhívva a figyelmet erre, hogy nézzétek meg a programokat a Rikári portálon, úgyhogy ez majd valahogy így lesz kezelve, lehet majd programokat beküldeni, hát mert most is néha írtok itt-ott privátban, vagy kommentben, vagy valami, ezeket onnan így nehéz összegyűjteni, valószínű, hogy majd csinálok egy külön e-mail címet rá, ahol ezeket strukturáltan lehet kezelni, és akkor ha abba az e-mail fiókba belépek, akkor amikor a programajánlóval foglalkozok, aznak a frissítésével foglalkozom, akkor szépen onnan sorba be lehet azt illeszgetni, tehát hogy egy kicsit így strukturáltabb, szervezettebb legyen ez a tevékenység. Ugyanúgy a Kisvodka sorozathoz is, ha megmarad, most még ugye 2 nap után még nem mondhatjuk azt, hogy bukás, a tegnapinak nem volt olyan rossz a fogadtatása, a mainál szerintem elkapkodtam az indexképet, mert dolgom volt, aztán sietni kellett, úgyhogy ha jó lesz a fogadtatása marad, akkor lehet, hogy ott is lesz egy valamilyen formában, akár e-mail cím, akár nem tudom milyen formában, hogy ahova lehet küldeni ilyen híreket, mert azt szeretném, hogyha tényleg a legjobb és lehető legfrissebb és legérdekesebb történet lenne, mert ugye mindig a Kisvodka sorozatban ezt nem mondtam el ott sem, de mindig csak egy hírről lesz szó, tehát egy eseményről, esetleg ha valamilyen kontextusba kell helyezni, mint például azért mondjuk volt a pedofil botrány, annak is abból is egy nagy lavina lett, ugye, eljutottunk az influencer tüntetés, a Magyar Péter, a miniszter asszony lemondása, a köztársasági elnök lemondása, tehát ott egy nagy lavinát, nyilván ott akkor azért a kapcsolódó dolgokat az ember megemlíti, de alapvetően egy eseménnyel vagy egy hírrel kapcsolatos dolog lesz, csak azt esetleg megnézzük több aspektusból, megnézzük más hírportálon, stb. Megnézzük, tessék, lássék, nem tessék, lássék, ez rossz, pro és kontra, hogy mondják, ezt hirtelen akartam mondani. Ahogy több oldalról megpróbáljuk megnézni, már amennyit a műsoridő keretei, mert ez egy rövid reggeli kis szösszenet lesz, tehát egy ilyen kis nagyjából spontán, nem megírt, hanem csak egy kicsit át szoktam gondolni, hogy mit akarok róla elmondani, aztán nyilván nem mindig sikerül, mert nincs írva még egy vázlat sem, hanem ezt is spontán nyomom, de én ebben jobban hiszek ebben a spontán videózásban, persze ezt is lehet profibban csinálni, nyilván majd a Kisvodka részt is megtanulom profibban csinálni. A vlogokat, az utazós vlogokat már megtanultam, hogy kell úgy csinálni, hogy pontosabbak legyenek az információk, ne kelljen annyit fejben tartanom, de ne kelljen vázlatot írnom, tehát ott már megvannak ezek a dolgok, ezek az kis apró praktikák, amiket csinálok, hát ebben még nincsenek, ebben még fejlődni kell. Ha marad a sorozat, már pedig én bízom benne, hogy marad, akkor majd itt is kidolgozzuk ezeket a dolgokat. Tehát ezzel, hogy most elindultak új dolgok, ezzel nem fognak a régiek megmaradni, meg fognak, nem fognak elsikkadni, hanem azokat is csinálni akarom, egy pici türelmet kérek. Most látjátok, hogy ugyan több videó van, de nem olyanok, mint szoktak. Bekészítve most egyetlen egy darab van, egy nagyváradi, van egy könnyen megvágható temesvári, van egy sok munkával járó aninai, a visóinak, anyagnak egy részét lehet, hogy elvesztettem, de remélem, hogy nem. Megpróbálom majd itt a rendcsinálás közben, remélem, hogy előkerül az a memóriakártya, mert memóriakártyát cseréltem a kamerában, még Temesváron, és nem találom a kivett memóriakártyát. Én úgy emlékszem, hogy hazahoztam és itt letettem, de nem vagyok benne biztos, hogy az a memóriakártya volt, tehát általában több memóriakártya van nálam, és pont azt nem találom.
Úgyhogy remélem, hogy nem rántottam ki valami zsebből, vagy valami, vagy valahol meg fogom találni, meglátjuk. Kár lenne értük, bár mondjuk a Visóról is egy rövidebb videó iPhone-nal felvéve a Visóról is van, csak hát pont a kamerás felvételek, 128 GB-nyi kamerás felvétel az, amit pillanatnyilag nem találok, de mindjárt meg fogom nézni. Tudjátok mit? Mi lenne, ha együtt találnánk meg? Ebben a nylon pungában megnézem, mert lehet, hogy itt van. Ugyanis ez most jutott eszembe, és itt van, megvan, úgyhogy nem vesztek el az anyagok. A kamerával megvágott anyagok ide a másik memóriakártyának a tokjába. Emlékeztem, hogy valami jó helyre tettem el, de mindenütt kerestem, csak itt nem, a legkézenfekvőbb helyen. Úgyhogy itt van a memóriakártya, már ki is készítem. Ez az a 128 GB-os, hol van? Ott a kamera. Ide megmutatjuk. Ezen van a jó kis visói anyag, úgyhogy itt több videónyi anyag van ezen. Nyilván megkezdődik, most több időm lesz, megkezdődik a videóvágás ott a gépen. A gép ott van, én meg itt fogok ülni, csak éppen nem adást fogok csinálni, csak éppen nem felvenni fogok adást itt a gép előtt, hanem vágni, szerkeszteni, jobbnál jobb anyagokat. Őrült sok anyagom van, úgyhogy lesz mit szerkeszteni az elkövetkezendő hónapokban. Nézzetek már! Ja, egy kis unboxing, ha már itt vagyunk. Ott azt is akarom unboxingolni. Maramuresh, ez volt a jegy. A Mokanyica Maramuresh, nem tud olyan jól erre ráfókuszálni. Ilyen cukrot ebből is hoztam, mert ez is mokanyicás cukor, látjátok, ott van rajta a kis vasút, ezt nem ittam meg, nem raktam bele kávéba, hanem ezt így elraktam emlékbe. Majd ha nagyon megszorulok és nem lesz pénzem cukorra munkanélküliként, akkor majd óvatosan felvágom itt a tetején, hogy a kép megmaradjon, és akkor belerakom a kávéba, de reméljük, hogy annyira nem fogunk megszorulni, hogy egy csomag cukor legyen a híja a dolognak. Ezt a Kalausz bácsitól kaptam a Malaxa vonaton, ide rá van írva, hogy Anina. Ide fölírta, hogy hol van ez a vasútvonal, ugye egy nagyon gyönyörű vasútvonal, az Oravica Anina, ugye itt voltunk a múlt héten, ugye erről is lesz videó, hát ott elkövettem egy nagy hibát, ki fogtok röhögni, de ott felejtettem a szálláshelyen a kamerát, és csak iPhone-nal, meg kölcsön iPhone-nal, mert ugye természetesen melegedett az iPhone, tehát csak iPhone-nal, kölcsön iPhone-nal, ilyesmivel tudtam videózni, meg még van benne kínai telefonos felvétel is, úgyhogy sajnos ez van. Csak ilyen mokanyicás képeslapok. Érdemes egyébként Visóra is elmenni, én vissza akarok még menni. Ilyen kis mokanyicás képeslapok vannak. Hát elnézést kérek anyukámtól, nagymamámtól, meg minden rokonomtól, akiknek ezt nem adtam föl, mert az volt a terv, csak olyan sűrű volt a program, hogy elmaradt. Ez pedig a másik nagy tervemhez kapcsolódó, pedig akkor még nem mondtam fel, de már akkor is voltak ilyen nagy terveim. Maramuresh, das Land der Holzkunst und der lebendigen Tradition. Ugye a fa művészet és az élő tradícióról szóló, ilyen kis képes, de németül íródott Máramarosról szóló könyv, ez nagyon jó lesz nekem a tanulásomhoz, hogy belelapozgatok, olvasgatok, nézegetek, és akkor egy kicsit gyakorlom a nyelvet, ezt ebből a célból vettem, és hát ha ugye olyanokat olvasgat az ember idegen nyelven, ami érdekli is, akkor ugye az jobban megy a tanulás. Na, eredményes volt ez a mai videó, már most, még nincs vége, mindjárt vége egyébként, hogy megtaláltam a memóriakártyát, szóval lesz Visó és környéke videó. Tehát, és akkor nézzük, hogy mit kaptam a BKK-tól. Ezt a törött kombinót, eltört bennem a kombinó, ezt az egyet hoztam el magamtól emlékbe.
ez a műanyag hajtogatott törött kombinó, és akkor amit úgy kaptam, mielőtt mondanátok, hogy elloptam, megbeszéltem, hogy ez az enyém. Tettem annyit a 4-es 6-osért, hogy ezt megérdemlem. És akkor itt két ilyen kis szatyuár van. Volt egy bögre, az most nincs itt, azt most nem hozom be. Azt az ilyen külön ajándék volt egy-két kollégámtól, akivel szorosabb kapcsolatban vagyok, az eléggé személyes, azt nem hozom be, ezt sem mutatom meg, mert ebben fénykép van, tehát a mások személyiségi jogait nem szeretném csorbítani ezáltal. Itt közben mindenféle papírok vannak. Igen, mert ide tettem be a különböző, mondjuk ez nem búcsú ajándék, de ide nézzetek. Van egy nagyon jó, kétszeres kiváló kollégám, akivel itt is, meg az előző munkahelyen is együtt dolgoztunk, és ő nagy Honvéd szurkoló, és hozott nekem ilyet. Honvéd szurkolóktól kérjetek ilyet. 42-es villamos Honvéd zászlókkal, ugye a 42-es megy a Honvéd pályához. Aztán van az a ajándék, amit én kifejezetten kértem, csak azt úgy kéne megmutatnom, hogy itt ezt a részt kitakarom, mert itt nevek vannak. Ez hát aki kevés ember, de gondolom BKV és BKK-s lehet pár ember, aki ezt ismeri, ezt a képet, nyilván nem ezekkel a feliratokkal, ez a bejelentkező képernyő, a menüje az ismert lehet, ugye ez a Forte nevű számítástechnikai vagy informatikai rendszer, amin az ilyen forgalmi tevékenységeknek a tervezése, adminisztrációja, irányítása folyik, részben irányítása, és hát ez van egy kicsit átírkálva, kőbalta. Én egy kicsit elavultnak tartottam, legalábbis nem felhasználó barátnak, és ezért elneveztem kőbaltának, és akkor itt a forgalmi tevékenységek felirat helyén pedig az van írva, hogy kőkorszaki baltanítások. És itt meg az én eredményeim, hát nem az eredményeim, de hol kezdődik? Innen kezdődik. Ugye Rikári, és akkor azt mondja, hogy egy integrátor 5 év, 86 viszonylat volt a kezeim alatt, tehát a BKK-s viszonylatoknak majdnem a negyede megfordult a kezeim alatt. És azt mondja, 1229 paraméter lap, hát az a forgalmi tervezésnek az alapja, ahol a mindenféle útvonalak vannak felvéve, a menetidők, meg ilyen dolgok, mindenféle forgalmi paraméterek. Nyilván mindig, amikor egy menetrendet csinált az ember, akkor egy ilyen paraméterlapot kellett készíteni, vagy egy másikból másolni és módosítani, vagy egy teljesen újat felépíteni a nulláról. Mind a kettőre volt példa, hát ez az 1229 kiszámoltam, hogy minden nap készült egy, úgyhogy nagyjából minden munkanap készült egy, de úgyhogy akkor abban még a szabik meg ilyenek nincsenek beleszámolva. Úgyhogy az nagyon durva, és hát a menetrendeknek a számát azt nem lehetett megszámolni, tehát oda végtelen van írva itt a jobb oldalán a táblának. Úgyhogy ez egy kérésem volt, itt meg a kollégáim neve van, azt nem akarom megmutatni, a személyiségi jogokat nem sértünk, úgyhogy azzal olyan bontásban, hogy akiket túléltem, tehát akiknél tovább ott maradtam, és akik túléltek, akik még ott maradtak a cégnél, amikor én eljöttem. Hát elég hosszú az a lista is, akiket a pályafutásom során e tekintetben túléltem, mert elég nagy a fluktuáció a cégnél, pont azok miatt, az okok miatt, ami miatt én is távoztam. Aztán nézzük meg a másikat, de abban nem is tudom, hogy van-e valami. Mert abban a bögre volt, ja de van, persze, hogy van. A kollégámnak a beszéde, meg is kaptam kinyomtatva. Egyik kedves kollégám nagyon szép beszédet mondott, előre megírt beszédet. És akkor kaptam ilyen kis
Pyromania nevű sört, 7,5-es, azt mondja, hogy Smoked Brown Ale. Egy ilyen jó kis sör, ugye tudták nagyon jól a kollégák, hogy sörös vagyok, úgyhogy a fő, fő tevékenység az a sör, vagy a fő ajándék az sör. Volt egy konyak, mert voltak ilyen, hát az ilyen belső poénkodásból mindig Janka néniként viselkedtem, mármint nem ittam a munkahelyen, de mindig ilyen poénokat toltam, ilyen Janka nénis poénokat. Van egy ilyen fütyülős, ez majd jó lesz az egyik kis vodka adásba. Úgyhogy jól jegyezzétek meg, majd akkor oda tudjátok írni, hogy tényleg az van benne. Van egy ilyen csöcsös csajos sör. Azt hiszem, hogy belga. Majd jobban megnézzük, várjatok. Barackos lembik sör. Úristen, van benne cukor, 2,5-es. Na mindegy, ezt is meg fogjuk inni. Majd valamelyik live-ban, vagy sörvlogban. És akkor van egy ilyen leffe, világos sör. Ez egy jó fajta, ezt ismerem már. 6,6-os, nem tudom, hogy ilyet ittam-e már, de ismerni is, mert szerintem ittam már. Meg van egy ilyen, hát azt most nem bontom ki, ebben ilyen vasútmodell vásárlási utalvány van egy ilyen vasútmodell boltban. Na hát ezzel búcsúztak tőlem a kollégák, és nagyon szépen köszönöm nekik. Az a lényeg, hogy volt benne konyakja, volt egy kőbányai is, azt megittam, a konyakot meg a kőbányait megittam a búcsúztatón. Na, hát ez történt az elmúlt időszakban, ez következik az elkövetkezendő időszakban. Úgyhogy fellendül egy kicsit a Rikári csatorna, aztán meglátjuk, hogyha ez az időszak eltelik, akkor mire lesz idő és energia. Én remélem, hogy sikerül úgy felépíteni az életemet, mert egyébként már nagyon hosszú ideje, tehát amióta videózom, próbálom úgy építeni az életemet, hogy erre a tevékenységre megfelelő időm maradjon. Volt, hogy úgy vállaltam munkát, például amikor a minisztériumban mentem, ugye a csinovnyikos videóban láthatjátok, hogy direkt úgy vállaltam munkát, hogy ott több a szabadság, rövidebb volt akkor még a munkaidő, stb. Nem ismétlem magam. Minden esetre, hát az ugye akkor nem jött be, mert ott megváltoztatták a törvényt, és akkor hát már nem érte meg ott dolgozni, mert még kevesebb lett a szabadság, mint más munkahelyen, előtte meg ugye több volt, mint más munkahelyen. Hát ilyen dolgok vannak, olyan irányba próbálok menni, ami a videózásnak, a csatornának a fejlődését is szolgálja. Ez nekem fontos, én ezt szeretem csinálni, én ezt egy kreatív hobbinak tartom, úgyhogy igyekszem, és támogassatok ebben, a lehetőségeitekhez mérten kapcsoljátok ki az adblockert, a többit meg nem sorolom még egyszer, azt a videó elején részleteztem. Köszönöm, hogy meghallgattatok, hosszú lett, nem terveztem ilyen hosszúra, de ezt most akkor feltöltöm. Elnézést, hogy ma 3 videó ment föl, és egyik sem olyan nagyon érdekfeszítő, de ezt fontosnak tartottam. A hétvégén már kapni fogtok rendes videót, és holnap ugye meghirdettem már, szombat este a júliusi live elmaradt, ugye az utazás miatt. Holnap este live. Ja, még egyet felejtettem elmondani, hogy megpróbálok, ez alatt az idő alatt, amíg több időm van, megpróbálok sűrűbben live-ozni. Ezt még nem jelentem be, csak annyit jelentek be, hogy megpróbálok. Hát ennyi. Köszönöm. Tartsatok velem. Elindul Rikári nagy utazása a gyakoribb youtubozás ösvényén, vagy strádáján. Na sziasztok! Tschüss!